Köszöntök mindenkit! A Prezi Next második leckéjében onnan fogjuk folytatni, ahol az elsőben abba hagytuk. Főleg az alapvető szerkesztési műveleteket nézzük meg, a háttér megfelelő kiválasztását. Kezdjük is azzal, hogy a lehetőségeink nagyon hasonlóak a szerkesztésre, mint a Microsoft Word-ben. Ha rákattintunk egy adott szövegre, akkor látjuk, hogy megnyílik egy sáv. Nézzük is gyorsan végig, hogy milyen lehetőségeink vannak. Nyilvánvalóan a betűtípust meg tudjuk választani, nagyon sokféle lehetőségünk van, tudjuk a betűnek a méretét kicsinyíteni, növelni, tudunk félkövér, dőlt betűtípusokat, a betűnek a színét is meg tudjuk választani, a betű hátterének is meg tudjuk választani a színét, tudunk vázlatpontokat létrehozni, és még az igazítást is tudjuk balra, jobbra, középre, vagy sorkizártan szerkeszteni. Na de még mielőtt belekezdenénk a szerkesztésre, én mindig azt javaslom, hogy legelőször válasszuk ki a hátteret. Ugyanis a háttér alapvetően fogja meghatározni, hogy milyen betűtípus, milyen színnel fog jól látszani, és melyik lesz ízléses. Tehát ezeket a szempontokat tartsuk szem előtt, hogy mindig a háttérhez kell majd igazítani. Nézzük meg, hogy hogyan tudunk hátteret kiválasztani. A legegyszerűbb módja, hogyha a képernyőnk egy üres részén jobb egér gombot kattintunk, és a háttér cseréje után megnyílik jobb oldalt egy menüsor. Itt felajánl nekünk ingyenesen képeket, de ez elég korlátozott, és nagy valószínűséggel nem is fog megfelelni a mi témánknak. Tegyük föl, hogy a témánk a 4 évszak lesz, és ehhez akkor töltsünk is le, először letöltünk, és utána meg ide betallózunk egy háttérképet. Én erre azt javaslom, hogy használjuk a Chrome-on belül a Google lehetőségét. Nyissunk meg egy új ablakot, és adjuk meg a témánknak a kulcs szavait, lehetőleg angol nyelven, mert sokkal több lehetőségünk lesz. Ha évszakok, akkor legyen Seasons, és érdemes esetleg a felbontását is megadni. Nekem már fel is dobta, hogy legalább HD felbontás legyen 1920x1080-as. Nyomunk egy Entert, és a képekre kattintva már is nagyon jó sok lehetőségünk van. Érdemes bekapcsolni itt az eszközöknél, a méretnél a nagy méretet. Tehát ilyenkor csak bizonyos felbontás fölött adnak ki képeket. Én azt javaslom, hogy itt ne sajnáljuk az időt és az energiát a megfelelő háttér kiválasztására. Egyébként, hogyha az adott képre rákattintunk, akkor itt a kép bal alsó sarkában jelzi a felbontást. Tehát azt javaslom, hogy legalább Full HD, tehát 1920x1080-as felbontást használjunk, mivel a Prezinek az alapvető funkciója az, hogy zoomolunk a képbe be, és hogyha bezoomoltunk, azaz közelítettünk az adott képbe, és a felbontása nem megfelelő, akkor az nem fog jól kinézni, túl pixeles lesz. Én már ki is választottam egy képet korábban, és le is töltöttem. Egyébként roppant egyszerű, a képre jobb egérgombbal rákattintunk, képmentése másként, és már le is mentettük a képet. Nézzük meg, hogy hogyan tudjuk ezt betallózni. Itt vagyunk megint a Preziben, kép feltöltése. Feltöltés számítógépről, van lehetőségünk egyébként felhő alapú feltöltésre is. Nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy hova mentettük el, tehát mindig jó struktúrált mentéseket használjunk. Megnyitjuk, egy picikét várunk, és már be is teszi automatikusan a prezentációk hátterének a kiválasztott képünket. Nyilvánvalóan a kép méretétől és az internet sebességének függvényében fogja ezt feltölteni. Láthatjuk, hogy a fekete szín az adott háttéren, az adott pozícióban biztosan rosszul olvasható. Ilyenkor érdemes esetleg, hogyha ennyire sötét a képünk, és nem elegendő a betű
színének a megváltoztatása, mondjuk válaszunk egy fehér színt, évszakok lesz a témája, igazítsuk be középre, ez már egész jól olvasható, de ha esetleg megváltoztatjuk a háttér színét is, és annak az áttetszőségét, akkor még jobban olvasható szöveget tudunk létrehozni. Ezzel picikét tudunk játszani az áttetszőséggel, mert hogyha teljesen sötétre veszük, azt szerintem nem jól mutat. Egy pici kis áttetszőség az mindig kellemesebb hatást kelt, én úgy gondolom. Következő lépésként, ha akarunk, adhatunk meg alcímet, illetve fejezeteket. Nézzük meg, hogy ez hogyan történik. Én először kitörlöm a már meglévő fejezetet, hogy lássuk, hogy hogyan tudunk újat létrehozni. Egyébként, ha a Del-re kattintunk, egyből törli a már megjelent elemeket, de hogyha jobb gombbal kattintunk, akkor is tudjuk törölni az általunk létrehozott objektumokat. Jó. Alapból itt láthatjuk, hogy az áttekintés a legelső menüpontunk, tehát amikor a prezentációnknak a legelső kezdőképét látjuk. Ahhoz tudunk hozzáadni plusz fejezeteket, méghozzá két típust. Az egyiket bolygó típusnak hívja, a másikat pedig kártyapaklinak. A bolygó típus igazándiból további alfejezeteket jelent, és láthatjuk, így szimbolikusan mutatja is, amik alá tudunk még további alfejezeteket létrehozni a végtelenségig. A kártyapaklit pedig úgy kell elképzelni, mintha a PowerPoint-ban egy szlájdot tennénk be, amire konkrét információkat akarunk, vagy képeket felvinni, megjeleníteni. Nézzük meg, hogy az évszakokon belül én nyilvánvalóan most, mivel 4 évszakunk van, 4 alfejezetet fogok létrehozni, tehát 1, 2, 3, 4. Jó. Láthatjuk, hogy meg is van számozva, ugye, aminek a sorszámát meg is tudjuk bármikor változtatni, attól függ, hogy milyen sorrendben akarjuk megjeleníteni az adott dolgot, vizuálisan tudjuk elrendezni. Tehát ha azt mondom, hogy nekem ez legyen az első, balegérrel rákattintok, és az első helyre húzom, és onnantól kezdve az fog megjelenni elsőként. Tehát nagyon egyszerűen tudjuk a sorrendet változtatni. A fejezeteken belül nyilvánvalóan még további fejezeteket, illetve kártyapaklikat fogunk létrehozni. Ez lesz a következő leckében. Köszönöm a figyelmet!